úgy volt, hogy nem sokára jelentkezek, akkor mégis mi történt velem több mint egy hónapon keresztül? Igen, teljesen jogos a kérdés, és már több megkeresést is kaptam közvetlenül, hogy ennyi Marci, de hát azt mondtad, hogy gyakran fognak jönni ezek a videók Németországról, és Isten lássa lelkemet, én tényleg hetente szerettem volna ezeket kitenni, de másképp alakult. Az a helyzet, hogy annyi ingerért, annyi történés volt, és annyi mindenre kellett egyszerre figyelnem, hogy nem maradt kapacitásom és lelkierőm ahhoz, hogy a mindennapjaimat videózzam, abból tartalmat gyártsak, és azon túl, hogy megéljem ezeket a pillanatokat, még rögzítsem is, és úgy rögzítsem, hogy aztán ez fogyasztható legyen YouTube-on. Tehát így nem volt komfortos számomra a videói gyártása. Illetve arra is rájöttem, hogy nem komfortos számomra az se, hogy mondjuk ilyen boltba járásokat, meg ilyen hétköznapi dolgokat minden esetben lencse végre kapjak, meg nem is gondolom, hogy feltétlenül érdekes lenne, hogy a hónapban már ötödjére megyek bevásárolni, meg már megint megyek éppen az egyetemre. Ezért úgy gondoltam, hogy inkább egy ilyen általánosabb témákat fogok feldolgozni Németország és az itt létem kapcsán. Egy rövid összefoglaló, az elmúlt egy hónapom igazából arról szólt, hogy beilleszkedjek, minden adminisztratív dolgot megcsináljak, és kicsit otthonosan érezzem magamat itt Bielefeldben. Ez szerintem nagyon-nagyon jól sikerült. Ugye az előző vlogomnak a végén azért még picit így el voltam szontyolodva, kicsit magányosnak éreztem magamat, de ebben a videóban arról szeretnék beszélni, hogy ez hogyan változott meg, én hogyan tudtam beilleszkedni, és ezzel kapcsolatban szeretném a gondolataimat megosztani. Először is, hogyha valaki ilyenre adja a fejét, akkor nagyon-nagyon fontos, hogy minden ilyesfajta gátlást le kell vetkőzni. Igenis, oda kell menni új emberekhez, igenis, meg kell őket szólítani, el kell őket hívni egy sörre, hogyha először nem jön össze, akkor másodjára, hogyha az az ember éppen nem a megfelelő személy, akkor a következő emberhez is oda kell menni, és valószínűleg egyébként ezek evidenciák, viszont amikor itt van az ember ennyire új minden, akkor igenis noszogatni kell magát az embernek belülről, és kell egyfajta lelkierő ahhoz, hogy jó, akkor ma is ismerkedni fogunk, ma is szocializálódni fogunk egy kicsit, és ma sem itthon fogok testpedni, és nem azt fogom csinálni, ami alapból kényelmes lenne. Ugyanis ez nem a kényelemről szól, arról szól, hogy ki kell lépni a komfortzónádból. Az elején nekem ez nagyon-nagyon nehezen ment, én egyedül vagyok itt magyar jóformán, erre majd kicsit később kitérek, de jó sokáig én nem is találkoztam egyáltalán magyarral, viszont mindenki más így csoportosan jött, tehát hogy a lengyelek is négyen vannak, a franciáknak egy nagyon nagy társaságuk van, az olaszok is nagyon sokan vannak, nyilván a törökök is nagyon sokan vannak, Mexikóból rengetegen jöttek, szóval elveszve éreztem magamat, és nem csak amiatt, hogy az anyanyelvemet nem tudom használni, hanem azok, akik így együtt érkeztek, nyilvánvalóan egy közös kulturális alappal rendelkeznek, közös nyelvvel, nagyon sok esetben közös városból érkeztek, szóval nehéz volt így egy már meglévő csoportba kívülről beilleszkedni és bekerülni. Ami nekem így az elején nehézséget jelentett, hogy én angolul és németül beszélek a magyaron túl, és azt hittem, hogy ezzel bőven jól leszek. Na most zárójelben meg szeretném jegyezni, hogy aki még esetleg nem tapasztalt ilyet, annak mondom, a magyar személyiséged az teljesen más lesz angolul és németül, és ez nem azt jelenti, hogy másképp fogsz feltétlenül viselkedni, de nem fogsz tudni olyan jól átadni poénos dolgokat, nem mindig jönnek úgy csuklóból a dolgok, sokkal jobban körül kell írnod, mert nem az anyanyelved, nincsen olyan szókincsed, nincsenek meg azok a kulturális alapok, és ez nagyon-nagyon durván kijön. Úgyhogy itt nekem az a taktikám, hogy a nyitottsággal, a mosolygással, a kedvességgel, a barátságossággal tudsz kompenzálni, mert azt igenis értékelni fogják az emberek. Na de amit abból ki akartam kanyarintani, hogy azt hittem, hogy az angol és a német ide bőven elég lesz. De mint említettem, nagyon sokan, nagyon sokféle helyről jöttek, és nem egyedül. Ami azt jelenti, hogy ha van egy mexikói társaság, nekik az alapnyelvük a spanyol lesz. Ők egymás között általában spanyolul fognak nyilván beszélni. A franciák is franciául fognak beszélni, stb.
Így én már egy hátrányból indultam, mivel, hogyha elkezdtünk mondjuk angolul beszélgetni, de volt valami, amit kicsit jobban meg kellett érteni, akkor egymás között már is átváltanak mondjuk a mexikóiak a spanyolra, és te már kicsit kijebb záródsz ebből az egész körből. Ez még a jobbik helyzet, amikor próbálkoznak angolul, de a franciák. Szóval, hogy ennek az egész programnak az a lényege, hogy te egy nyitott legyél a mindenki felé, akárhonnan is jönnek az emberek, és én szerintem ezt jól is abszolválom. Sajnálom, nekem a franciákkal nagyon rossz tapasztalatom van eddig. Ugyanis nagyon nem szeretnek más nyelven beszélni, mint a francia. Ami persze bizonyos szempontból érthető, mivel ez az anyanyelvük, és így tudják magukat a legjobban kifejezni, de nincsenek tekintettel másokkal. Tehát nagyon sokszor volt velem olyan, hogy egy francia társaságban én voltam egyedüli külföldi, és nem voltak rám egyáltalán tekintettel, pedig pontosan tudták, hogy egy szavukat sem értem, hogyha franciául beszélnek. Ez egyébként mondjuk a mexikóiaknál, meg az ilyen latinajkúaknál, illetve más nemzetiségeknél szerintem sokkal-sokkal kevésbé zavaró, mert ők azért igyekeznek úgy mondani, hogy te is értsed, megpróbálnak téged is bevonni, de a franciák nagyon különülnek, és nagyon maguknak valók tulajdonképpen. Egy külön nagyon rossz tapasztalatom van a saját lakótársammal, akiről már az előző videóban meséltem, francia srác. Vele úgy elkezdtünk spanolni, mert nyilván ő volt az első ember, akivel itt találkoztam, de aztán nem alakultak jól a dolgok. Egyrészt rohadt igénytelen, nyilván ezt most nem a francia létének tudom be, ezt csak úgy mellékesen elmondom, viszont az, hogy amikor ezt jeleztem számára számtalanszor németül, mert ő azt kérte, hogy németül tud jobban beszélni, és nem angolul, ezért németül beszéljünk. Tehát németül jeleztem neki, a válasz chaten franciául jött vissza. Na most ezt így a harmadik, negyedik alkalommal meguntam, és én meg magyarul kezdtem el neki írni, és leírtam neki németül egy sorba, hogy amíg nem hajlandó közös nyelven beszélni, addig én meg magyarul fogok, mert hogy pont annyit értek meg a franciából, amennyit ő a magyarból. Tehát így kvittek vagyunk, és hogyha el akar beszélni mellettem, hát akkor próbáljuk ki, de nem lesz jó vége. Mindegy, azóta németül beszélünk, kicsit helyre lett téve, de ez a fajta hozzáállás számomra nagyon frusztráló és nagyon-nagyon nem szimpatikus, mert hogyha eljössz Németországba, vagy bármelyik országba külföldiként, akkor két opció jöhet szerintem szóba úgy általánosságban. Az egyik az adott országnak a nyelve, a másik pedig a mai legnagyobb világnyelv, az angol. Hogyha nektek ezen túl, vagy ezen felül van még közös nyelvetek, az tök jó, de hogy ezek tűnnek logikusnak, és hogyha franciául akarsz beszélni, franciaként, akkor nem értem, miért jössz Németországba. Na de, tegyük túl magunkat, és beszéljünk a pozitívumokról. Én a dél-amerikaiakat, a latinokat imádom. Egyszerűen olyan szerethető emberek, olyan barátságosak, olyan nyitottak, olyan jó életérzéssel, olyan jó életvidámsággal és életkedvel rendelkeznek, hogy tök mindegy, milyen szürkeség van, tök mindegy, milyen esős a nap, fel fognak vidítani és visznek magukkal. Ezért én nagyon sok mexikóival, kolumbiaival, chileivel jóban vagyok, és megtaláltuk a közös hangot, mivel nagyon befogadóak, nagyon nyitottak, nagyon közvetlenek, és ez annyira jól esett nekem itt. A másik nép, akit így külön kiemelnék, aki nekem pozitív tapasztalásom, a lengyelek. Ugyanis Közép-Európából jönnek ők is, hasonló történelmi háttérrel rendelkeznek, nagyon sok kulturális alapunk közös, és egész egyszerűen ezt nem tudom jobban elmondani, a vibe-juk hasonló, mint az otthoni embereknek. Szóval úgy könnyen megtaláltuk a hangot, és ők is nagyon-nagyon jó fejek. De a lényeg, hogy hogyan is illeszkedtem be, lényegében minden egyes programra eljártam. Ehhez persze az is kell, hogy az ESN, az Erasmus Student Network, ami egy külföldi diákoknak szóló szervezet, és programokat szerveznek nekik, az szinte minden héten csinál valamilyen eseményeket, legyen ez karaokeás, legyen ez tökfaragás, legyen ez városnézés valahol, tök mindegy, mindenféle fajta program van, és nagyon-nagyon jók. Úgyhogy ha valahova mentek, ami így nagyobb város, ott általában van ilyen ESN, mindenképpen menjetek el az összes programra, és tényleg az összes programra. Még akkor is, ha nincs kedvetek, ugyanis nekem
az a tapasztalatom, hogy nem volt olyan esemény, ahol ne ismerkedtem volna meg valakivel, vagy ne lett volna egy olyan beszélgetés, vagy egy olyan élmény, ami miatt ne érte volna meg utólag, hogy elmentem és vettem a fáradtságot. A másik nagyon fontos, amit így az elején már mondtam, hogy legyetek rámenősek. Persze nyilván nem ilyen paramódon, meg ilyen nagyon erőszakos módon, de nem szabad engedni azt, hogy azért, mert mondjuk egyszer nem jön össze egy találkozó, akkor letegyél te arról a kapcsolatról, hanem igenis nyitottnak kell lenni, el kell fogadni, hogy jó, hát akkor most más csinálsz, és legközelebb újra megpróbálni. Illetve akkor sem szabad feladni, hogyha valakivel negatív tapasztalatod van. Nekem például volt egy szerb srác, akivel én azt hittem, hogy tök jót beszéltünk, be akartam követni Instán, aztán kezdtem érezni, hogy így próbál lekocolni, mintha én ilyen kellemetlen lennék számára. Azóta sem engedte, hogy bekövessem Instagramon, nem is követett vissza. Amivel persze nincsen baj, csak kicsit így rosszul esett a lelkemnek, hogy mit cseszhettem el a beszélgetésünk alatt. De a lényeg, hogy semmit, mert emberek vagyunk, nem lehetünk mindenkinek szimpatikusak, számunkra se lehet mindenki szimpatikus, úgyhogy nem szabad emiatt feladni és elkedvetlenni, menni kell tovább. Ami még szerintem érdekes lehet, hogy eddig csak a nemzetközi cserediákokról beszéltem. Mi a helyzet a németekkel? Nos, most töltöm a második hetemet a szemeszterben, ami nem német kurzus, hanem már valóban a tantárgyakról szólnak. És hát én nem tudtam, hogy ez lesz a helyzet, de én vagyok az egyetlen cserediák pszichológián, aki németül tanul, ergo én rendes német nyelvű órákra vagyok bedobva, ahol anyanyelvű németek rendesen tanulják a pszichológiai tárgyaikat. Én pedig ott így ülök, hogy csókolom, jöttem Magyarországról, bitte, ne olyan gyorsan beszéltek, ők meg úgyhogy ez nem annyira egyszerű, mivel valószínűleg magyarul én is nagyon-nagyon hadarok, főleg ahhoz képest, aki mondjuk tanulja az adott nyelvet. Na most ez a németeknél is így van. És úgy szokott kinézni, hogy egyébként a németek nagyon kedvesek, meg nagyon elfogadóak, nyitottak, úgy a külföldiekkel kapcsolatban, viszont így mondom nekik, hogy a anyanyelvi németeket nem mindig szoktam megérteni, hogyha gyorsan beszélnek, ezért előre is elnézést kérek. Ők meg mondják, hogy ja, jó, rendben, akkor nem fogunk olyan gyorsan beszélni, de hogyha véletlenül gyorsan beszélnénk, akkor szóljál mindenképpen, majd 2 mondattal később már újra és nem értesz belőle semmit, úgyhogy így sokkal nehezebb ez a fajta kommunikáció, de igyekszem, próbálkozom, és ja, velük is azt alkalmazom, amit a többiekkel kapcsolatban, hogy attól függetlenül, hogy mondjuk valamit nem értek, vagy csomószor vissza kell kérdeznem, nem adom fel, hanem megyek tovább, és igenis próbálok nyitni felé, még hogyha nem is egyszerű. Ja igen, és ezt még így el akartam mesélni, hogy egyetlen egy magyarral találkoztam eddig, és számomra az annyira jó élmény volt. Egy buliban voltam, így táncoltam mexikóiak között, és egyszer csak megbökte a hátamat egy random faszi, és látom, hogy hoz felém egy csajt. Nézem, mondom, mit szeretne ez, nem nagyon értettem a szituációt, hogy most ebből vajon mi fog kisülni. És a magyar lány megszólalt, hogy úristen, te is magyar vagy? És akkor így, az nekem egy ilyen nagyon magasztos élmény volt. Én nem gondoltam volna korábban, hogy tényleg ennyire meghatározó tud lenni, hogy valaki magyarul beszél velem, de igenis átértékelődött, mikor már 2 hete majdnem nem volt senki körülöttem, aki magyar lett volna. Mindenki a saját nemzettársaival tudott beszélgetni, a saját anyanyelvén, hogyha éppen úgy volt kedve. Én nem, mert egyedül jöttem ki, és ez egy plusz nehézség, amit korábban nem is gondoltam, hogy ez így egy meghatározó szempont lehet, de az. A lényeg viszont, hogy ott, abban a buliban, annak ellenére, hogy azt a lányt nem ismertem, és azóta sem beszéltünk amúgy sokat, de mindenkinél közelebb éreztem magamhoz abban a teremben, mert olyan szinten jó érzés volt az. Egy ilyen másfajta élmény volt, mint hogy beszélgetsz valakivel németül meg angolul, hogy a saját anyanyelveden szól hozzád. És szerintem kellett is egy pár másodperc, mire egy az agyam így kapcsolt, hogy úristen, most nem telefonon beszélsz valakivel, hanem itt van egy
új ember, akivel ismerkedhetsz, és nem angolul, meg németül fogsz vele beszélni, hanem magyarul kell. És nagyon-nagyon a hatása alatt voltam ennek a történésnek, és nagyon örültem, hogy nem én vagyok az egyetlen magyar. Szóval átértékelődött bennem az is, hogy mit jelent számomra a magyar nyelv. Nyilván korábban nem voltam ilyen helyzetben. Illetve még azt is nagyon szokták szeretni, hogyha valamit így tudsz a kultúrájukból. Én mondjuk ugye viszonylag sokat utazok, és sok embernek az országában már jártam, és az nagyon-nagyon szeretik, mikor megkérdezem, hogy honnan jöttek, elmondják, és akkor mondom, hogy hát igen, ebben és ebben a városban voltam, ezt tetszett a legjobban, ezt a kaját kipróbáltam, és ez már annyira egy ilyen icebreaker, ez a, nem tudom, hogy mondják magyarul, tehát hogy így oldja a hangulatot, és sokkal közvetlenebbül szoktak hozzáadni, de egyébként ez fordítva is igaz, szóval azt is tökre szeretem, mikor Budapestet szokták dicsérni, meg a lángost, az így meg szokta dobogtatni a szívemet, hogy vannak, akik tudják, hogy a magyarok hol vannak, hogy jártak ott, tetszett nekik, stb. És a nyelv. Amint ugye elején említettem, hogy a két nyelvemmel így gondoltam, hogy jól leszek, de van egy francia srác, aki egyébként nagyon pozitív kivételt képez a többi francia közül, aki beszél azt hiszem angolul, németül, spanyolul, olaszul, természetesen franciául, meg egy pár szót ilyen szláv nyelveken, és annyira könnyen kapcsolódik, még akkor is, hogyha nem beszél olyan jól az adott nyelven, ha már tudsz pár kérdést, meg pár ilyen alapmondatot elmondani valakinek a saját nyelvén, megvetted kilóra. Úgyhogy tanuljatok nyelveket, legyetek nagyon nyitottak, és igenis kell a lelkierő ezekhez a kapcsolatépítésekhez, de ami nagyon fontos, és lehet, hogy nem hangsúlyoztam még eléggé, hogy nagyon-nagyon megéri. Mivel meg fogjátok találni azokat az embereket, hogyha ezeket a lépéseket követitek, akik tényleg jó fejek, akik tényleg nyitottak, barátságosak, mert egyébként általában egy ilyen programban azok vesznek részt, akik nyitottak a világra, akik szeretnének ismerkedni, úgyhogy nem olyan nehéz ez, csak rá kell venni magát az embernek. Nagyjából ennyit szerettem volna ebben a videóban átadni, és annyit tudok nektek ígérni, hogy olyan videókkal fogok jelentkezni, amik hasonlóan ehhez egy adott kérdést így kicsit kibontanak ezzel kapcsolatban, és sokkal kevésbé olyanokkal, mint hogy akkor levideózom, hogy egy nap mit csinálok. Lehet, hogy egyszer lesz olyan is, vagy egyszer-kétszer maximum, de minden héten nem hiszem, hogy az érdekes, hogy ugyanazokon az órákon ülök, ugyanabba a boltba megyek bevásárolni, ugyanabba a pubba megyek karaokeástra, szóval szerintem hosszú távon nem biztos, hogy ez annyira érdekes. És ezen kívül vannak utazós videók. Azt hiszem, körülbelül 3 biztosan, a héten lesz egy 4. is felvéve. Csak lusta voltam még megvágni, úgyhogy majd azok is jönnek valamikor. Addig is, ha tetszett a videó és érdekelnek ezek a témák, az utazás témája, a külföldi szemeszterről lenne kérdésed, akkor írják kommentet, iratkozz fel, dobj egy lájkot, és igyekszek nem egy hónap múlva jelentkezni. Sziasztok!